Folyik az oldalán. Most rakjuk rá, ömlik ki belőle. Várjál, ne szét! Ne, rakd még rá, rakd még rá! Rakd! Azt a kurva! Azt a büdös! Anyád, a plafont szétbasztuk. Izguljátok, tesó melléből is addig van foguljon! Gyerekek, dupla még! Vagytok Magyarország gyerekek amúgy. Most ez no joke. Magyarország zagyva. Csak csóró zagyvába érted. Jaj. Nem száp, tehát ez egy kajatanyag, mint indián. Kérsz kis kesudiót? Nem, az ipacek az a szemüveg. Az komoly. Hájjel, John Lennon megérkezett. De ezt honnan szedted? Loptam. Azért amúgy nem gondolnád, vágod, így megy az út. Csak egy kis szar. Ilyen lábnyi vágod, úgy feldob. Mi? Gyere! Gyere csak! Nyugodtan! Azt a kurva! Azt a kici! Hallod? Tesó, te mit csináltál? Miért nem így terem Na mi? Nem tudom, valami kiesett. Ott idé buborékol. Nézd apa! Én mondtam! Ne! A telefonomra teribe rám! Csorog a víz! Le se tudtam videózni, felugrott a biciklidről. Azt sárvédőt hol hagytad, tesó? Anyád a tökömbe te. Jól van. Hát ez ekkorát dob. Már megyünk? Menjünk is. Menjünk meg! Lökesbe, tesó! Jaj! Ki fogunk esni? Hey! Ah! Nápom! Tesó! Másokám! Hülye, túléltük! Ne nézzük! Gyújtom a rakétát, mint egy ganja. Kurva anyát! Tesó, meg Tesó megharapott! De tesóm! videózni és küld el magadnak. Gyerekek. Így nézünk ki. De megijedtem. És figyeld a setupot. Gatya. Ne beállít klippelje, ki van kitörni. Full gatya. Kinyitom ezt az AK-t neked, mit szólsz? Örülni annak az AK-t? Ja, amúgy én azért legyen táztattam, amúgy. Nyissuk ki ezt az AK-t neked. Nem, szemöldököl nem. De seggem igen. Ha az AK-t kinyitod, meg is csókolnak. Anyád! Tesó, le kell, hogy feküdjen. Hülye, hol a papucsom? Hülye, hogy elrepült a papucsom? Hülye! Amíg faszom, most akkor én gyantáztatok. De a segglyukadat akkor... Adok nekik levelet. Figyelj, tesó, megsimogatom a hátát. Figyelj, hozzáérek. Hozzáértem. Tesó, nézd. Tesó, hozzáértem a hátához. De elveszi a csetet, vágod? Mert mindig rásimítgatod. Ne simítsd rá. De mert rá kell simítani. Csak húzzad. Rá kell simítani. De rá kell simítani. Felbaszol. Jó. Cset, fentről le vagy lentről fel? Fentről le, na, csináld. Jó, figyelj. Csinálnak egy szív. Nem passzmatna az egészben. Na, csinálna, mert vérezni fog meg innen. De erősen. Írtana. Csinálna, bazen, faszom. Na. Nem bírom, Cset. Ezt nem bírom. Azt
Kell. Baszassuk neki, de ide fogok. Jó lesz! Tesó, egy Balaton! Tesó, egy Balaton! Tesó, egy Balaton, te éhezek otthon! Tesó! 3 napja nem ettem testvérem! Esküszöm, nincs pénz! Tesó, legnagyobb! Köszi, tesó! Dohányzás, száj, garat és kégerágot okoz. Igen. De mondj, ez a felirat, ez senkit nem izél, mi? Hát nekem nem szokott általában. Dobd ki a picsába! Áztasd el a vízbe! Ez milyen érzés, tesó? Ez nagyon szar érzés. Hol a tesó? Tesó! Én vagyok a kis egy, számok között a legkisebb, egy mancs, 2 mancs, nem kell ide más, számolj velünk kisbajtás. Tesó, betörte valaki az ajtót. Élet kérek Anyád! az egyes ajtóhoz. Valaki elesett. Remélem, Azt nem vertem live-ba, azt nem vertem. Neki ment az ajtónak egy csaj. De ez is alszik amúgy. Ez is a... Tesó, ezt nem tudod, hogy hívják. Tesó, ez a levélfarkú gekkó. Nézd már a szemét. Fotocellás receptorokkal rendelkezik, azt tudod mit jelent? Ha meglátja, hogy veled baszakodott, megkeres, megöl, felkeresi a családodat, mert utána tud keresni, megöli a családodat, és utána az összes vérvonalban lévő szemét, aki még él. Érted, amit mondok, basszak? Ezzel ne basszakodj. Tesó, ne, mert én is hozzá tartozok. Engem nem bír megölni egy ilyen kis úgy néz ki, mint a herény. Miért van ennyi W chatbe? Tesó, azért van W chatbe, mert én szeretem őket. Én Engézé! Szeretettel a szeretetért, geci, engézé! Szeretetért, nem is látszik a engézé. Megmutassak nektek ezt-azt. Hova tűnt Gigi? Arra. Találkoztunk, Marcival is. De ezt hogy kell megfordítani? 2 kacintás, kiverjük az Ja, látom, megvan. Itt a streamer úr, figyelj! Tedes el minket! Egyes, új kamerás, bevet. új kamerás, de amúgy tényleg én amúgy ilyen klippekbe is szoktam videózni magam. Na hát ennyi lett volna ez egy kis összeállítás a nyár legjobb jeleneteiből, remélem tetszett nektek. Mindenképpen írjátok meg kommentbe, hogy melyik volt a kedvencetek, vagy hogy melyikeket láttátok élőben. Lent hagyom a leírásban a Twitch csatornánkat, valamint a hivatalos kétokos csatornát. És ne felejtsétek el, hogy a feliratkozóim 50%-a még mindig nincsen feliratkozva, szóval ha még nem tetted meg, akkor menj le, iratkozz fel és a csengőket is nyomd be, mert akkor kapsz értesítést mindig a legfrissebb feltöltésekről. Következő videóban találkozunk.